Így szoktam szaggatni. Szaggassad, tudom. Kivahat is valami. Kivahat valami. Sehol Cépauszkival kellett volna. Jó, benne gyulladjon a nyomtató majd. Úr, nyomtatok is például. Mi a dék mamut? Főleg mi a mamut? Hát síelni szerettem a neved is. Sípakancs meg jobban előzte a... Ezt kurva köveregeztem. Tudod, hogy legyen így dolgozni. Nem fog ez a kés merő dolgozni. Addig mondtam, még el nem fut neki a pamit. Adagja ma. Mondd meg, fakkurod kell még hívni. Fúcsi! Feldököd a vodkát is. Easy rideros. Törékeny. Túlélő csomag marad. Van még egy valami, ne? Rakd ma ki először. Mi? Rakd ki először azokat. Az a fődíj. Az a fő ajándék. Jó, Disney special more. Ezt nem játsz. Öcsülöm. Miért? Azt is. Postítom? Gyors? Törékeny. Igen. Ezt a Jankoval benyomjuk egy. Tóna. Na most ezt a dobozt dob ma le onnan, hadd lass. Hol az adló? Ide mondja le. Szépen. Nézzem milyen szépen. Itt ezzel még énekeltem. Boldog, minden tettük volna itt a halott tűnik. Már nagyon nehet. Mindent elég. Olvadva olvasztom. Fú, már is izzadok. Nagyon jó, nagyon fogsz Vedd dolgoztattunk. Fogja robbanni, Mari? Ez a fő ajándék. Az a fődi. Azt ekkor. Tikokosz! Mari, nagyon jó. Címe! A kedvenced! Mondja a másikot is. Milyen másik? Hát még ott sincs kibontva azért. Várja, mondom, hogy ez meg című. Hát de várja már, hogy a percem hülye. Hozzul ez a videó hallni kell. Ez olyan halti, tudod? Hazi? Halti. Ugye? Hazi vízsi van. Itt a bio, tudod? Olyan csomagoló pakliba Jaj, de jó! Halti. Ezt izé kell is Piskóta van, ütögetni? benyomod? Nem, dobhatod. Dobhatod. Vagy hígyűjtős. Hát, hogy hűtőbe be kell De tenni. hűtőbe? Nem hozzá. Dobhatod azt, hogy...